Ajajajajaj. Bekötök a videóba. Most ezzel játszunk. Természetesen a izébe, ebbe a Roblox játékba. És most egyszer fogunk üdvözöllek titeket a csatornán. Ebben a videóban játszani fogunk. A 9 éve gépezek. Azt lehet tudni. Ez egy kedvenc BMW-m. Meg most rég volt videó. Mert mint egy éve nem volt. És most egy nagy ugratást. Be lehet barátolni. Ezt a videót hogyan lehet ingyen letölteni játékokat. Hogyha nem leszek le. És de bocsi, ez mindig beleszól. Ez az én kedvenc kis BMW egyik játékból. Azért, mert már javítottam is meg valahogyan játékokat, amiket töltöttem le. És javítottam. Hogyha rossz a hang, akkor... És... 9 éve gépezek. Hogyha senki sem hiszi, akkor nyugodtan nézzétek meg a rövid videókat, mert hogy nem olyan a kép, attól még lehet jó. Ott, hogy nem olyan a kép, attól még lehet olyan a videó. Lehet a legjobb, de... Lesz majd. Hát azt a videót én nem tudom szerkeszteni, az a gond. Nem volt profi benne. Nem vagyok. Nem volt profi videószerkesztő. Az életemben nem csináltam. Most a telefonomon van. Bocsi, ez mindig beleszól a izébe. Valami verseny is legyen akkor ebbe a videóban már akkor. Van néhány autóm. Ez a kis bogár. Ez a kis van videó, lehet, hogy jött jobban, de lehet, hogy érdemesebb nézni, mert nekem senki sem fog. Azért gondolkoztam már a videón, hogy senki sem nézi meg. Izak már van egy feliratkozója.
Ha az a profi vezetsetek, mint én, akkor sokat kell játszani. Nem mindig lehet nektek. Nekem bármikor. Hát a gépek érdekelnek. Ez már semmit már... Hát a pici korom óta nyomom ezt az egészet. Meg már telepítek játékokat, vagy csak tudok telepíteni ám. Máshonnan is. Ha csak hallgasz. Jó. Lassanak érzem az időt. És? Oké. Észrevettétek? Ennek a játéknak a BMW-ből a rendszámtáblája. Itt. Azt a BMW-t nem tudom már mikor szereztem, de... Meg... Szerintetek melyik a legjobb? Ez vagy ez? Jaj. Jaj, de jó lesz. Jaj, de jó. Nem volt ebbe a gameplay videóban, nem ad. Nem ezt. És ez én voltam. Csak már más a hang. Ez volt az utolsó, és itt veszítettem el a csatornámat. Itt volt vége. 1 évig. Látjátok? Sikeresek voltak. Sikeres voltam. Érdemes nézni a videókat, az enyémet. Lehetett tudni, voltak fluffos videók. A április 19-ére lett kész. Április 9-ére lett kész. Március 24-én kezdtem a játékot csinálni. Akkor 9-ére lett vége. De most már nem tudom, 4 gépem is van. Hogy mennyi? Mert táblagépet, telefon, egy laptop, meg egy számítógép. Azt mondta, hogy nem működik, majd meg kell javítani. Angolul kell írni, aztán jó lesz. Vagy nem lesz jó. Igen. Igen. Itt valami történt. Nem mi ez? Hát... Nem erre számítottam. Amikor kirakom ezt a képet itt élőben. Jó, de jó lenne ennyi naponta. Jó, de jó lenne. Csak sose lesz. Nem tudsz szerkeszteni. Sajnos. Sose lesz ennyi. A gagyi. Vagy különben nem gagyi. Jaj. Itt volt. Minden elmúlt. Szeretem a kis kacsát.
Hol lehet megnézni, hogy... Mi micsoda? Nem lehet 3. De ezt talán 2 éve kezdtem el volna. Aki tudja, hogy Ottan vissza lehet nézni őket. Jók voltak én szerintem. Ez hozta nekem a... ez rövid videó volt nyáron, nem itt terveztem, hogyha jól emlékszem. Rövid. Meg... A táblagépem... Bocsi, de ez mindig beleszól. Mert beleszól mindig. Hagyjátok. Hát... Nem vissza a játékhoz. Ó, nem vissza. Oké, verseny. Nem olyan. Kis öcsi. Jó van, te. Most. Jó van, de most. Jaj. Beleszólt. Nem zavart, most csak. Most viccelték, hogy az Lamborghini az. Megváltozott a hely. Hagyjátok, lehagyok egy Lamborghini. Ámen. Lehagytam. Aki szokott ezzel játszani, akkor... Az idalmastán jelenleg köszönöm, hogy itt voltatok. Az olyan benne volt. Köszönöm, hogy itt voltatok. Szóval sziasztok, és iratkozzatok fel.